Önálló felnőtt életüket ebben a felújított szombathelyi bérlakásban kezdték meg a fiatalok, akik korábban a kőszegi SOS gyermekfalu lakói voltak. Az intézmény és az önkormányzat 3 éve működik együtt. Szombathely évente 1,5 millió forinttal és tárgyi eszközökkel támogatja a gyermekfalu szakmai tevékenységét, és eddig összesen 10 önkormányzati bérlakásba költözhettek fiatal felnőttek. Az önkormányzat azokat a lakásokat, amik viszonylag vállalható felújítási költségű lakások, az SOS gyermekfalu és az állami támogatás összeadásával felújítja a számukra. Ezt követően a gyermekek ide be tudnak költözni, segítve az önálló életkezdésüket, és gyakorlatilag amíg ennek a felújításnak az összege havi bérleti díj formájában nem kerül lelakásra, addig nem kell bérleti díjat fizetniük. Az elmúlt 10 évben 65-18. Életévét betöltött fiatal költözött be a gyermekfaluból a Séi Ifjúsági Házba. Közülük 47-en azóta már teljesen önálló életet élnek. A házban töltött átmeneti évek alatt felkészítették őket a várható élethelyzetekre, megtanultak magukról önállóan gondoskodni. Amikor a fiatal kikerül az önálló életbe és megkezdi az életét, akkor ő egy olyan családot tudjon fenntartani, működtetni, létrehozni, amelyik megállja a helyét az életben, a mai nem könnyű életben, és a társadalomban így hasznos tagja lesz a fiatal a társadalomnak, és nem fog a szociális ellátórendszer másik oldalán jelentkezni. A gyermekvédelmi rendszer, így az SOS falvak szakembereinek is egyik elsődleges célja, hogy amíg vagy amint lehet, a vér szerinti családban éljen a gyermek, hangzott el a szakmai találkozón. Pár éve elindult szemléletváltás magán az SOS-en belül is, hogy a gyerekvédelem akkor jó, hogyha a megelőzésre legalább akkora figyelmet fordít, tehát hogyha hosszú távon nem is akarjuk, hogy legyen szakellátás, hanem meg tudjuk erősíteni a családokat úgy, hogy a gyerekek abban a családban és szeretővé tett családban, vagy biztonságot nyújtani képes családban éljenek, nőjenek fel. Vas megyében jelenleg 324 gyermekkel foglalkoznak a szakellátó intézmények.